Sziasztok! Ahhoz, hogy valaki a lakókocsijában, lakóautójában, vagy akár az off-grid napelemes rendszerrel üzemeltetett nyaralójában ilyen nagyobb fogyasztókat, mint például hajszárító, kávéfőző, vagy bármi ilyesmi, vagy akár szerszámgépeket, mint fúrógép tudjon használni, ahhoz szükség van egy megfelelő teljesítményű inverterre, és miután az előző videóban megmutattam nektek, hogy lecseréltük a lakókocsiban a hagyományos ólomsavas munkaaksit egy lítiumvas foszfátosra, és ahhoz, hogy annak a jóval nagyobb teljesítményét ki tudjuk használni, ahhoz beszereztem egy ilyen nagy teljesítményű invertert is, és így most már végre például hajszárítót is tudok működtetni. Hogy milyen ez az inverter, milyen tulajdonságokkal bír, miért ezt választottam, mindezt elmondom és megmutatom ebben a videóban, sőt azt is megmutatom, hogy hogyan szereltem be, és a végén azt is elmondom, hogy egy tiszatavi hosszú hétvégén hogyan teljesített és milyen tapasztalatokat szereztünk vele. Tartsatok velünk ma is! Na és akkor itt van az inverter, mindjárt kipakoljuk, de előbb itt a dobozon meg tudom mutatni a technikai adatait. Ugye ez egy 12 voltos bemeneti feszültségű, 230 voltos kimeneti feszültséget és 2500 wattos teljesítményt tudó inverter. Jó nagy, fizikai mérete is jó nagy, meg a teljesítménye is, majd elmondom, hogy miért ekkorát választottam. Most első körben nézzük meg, hogy akkor pontosan mit küldenek a dobozban. Van egy ilyen kis zacsi, amiben van azt mondja 8 darab 40 amperes biztosíték. Nem tudom, miért kell ilyen sok, azt feltételezik, hogy ilyen gyakran ki fogja olvasztani, vagy csak a biztonság kedvéért. Meg van benne egy kis távirányító, ezt majd megmutatom közelebbről, hát egy kicsit old school, meg kihúzható az antennája, elég vicces, ezt majd megnézzük. Na de, itt van a két betápkábel, ezzel kell rákötni ugye az aksira. Ezek elég rövidek, de minden esetre az anyag benn van, tehát elég combos. Ide a csatlakozójára 200 amper van írva. Van egy kis használati útmutató, összesen 8 oldal angolul, és itt van maga a készülék. Ahogy mondtam, jó nagy, meg úgy érzésre, nem is tudom, tehát ez egy olyan 3-4 kiló, meg egy elég nagy, végig gyakorlatilag alul-fölül oldalt mindenhol ilyen alumínium hűtőborda a külseje. Itt van hátul a bemeneti terminál, két hűtőventilátor, erre egyébként azt írja a gyártó, hogy ezekbe van ilyen hőmérsékletszenzor, és akkor indulnak csak be, amikor kell, nem folyton megy, hanem amikor hűteni szükséges. Ja, és akkor itt írja, hogy ugye ez a 2500 watt, ez az állandó teljesítménye, de egyébként rövid ideig akár 5000 wattos csúcs teljesítményt is tud. Hát ezt nem fogjuk tudni kihasználni, mert egyszerűen az aksiból nem lehet ennyit kivenni, még 2500 wattot se. Ennek ellenére majd elmondom, hogy én miért ilyen nagyot választottam. És ami még nagyon fontos tulajdonsága, az pedig az, hogy ez egy valódi színusz hullámos váltakozó áramot előállítani képes inverter, emiatt az ára is jóval magasabb, mint a nem színuszosoké, de egyszerűen sokkal több mindenhez lehet használni. Ebbe majd mindjárt belemegyünk részletesen, és akkor meg még itt van az eleje. Itt van rajta egy ilyen normál villásdugós konnektor csatlakozó, van rajta egy USB csatlakozó, tehát itt 5 voltos áramot közvetlenül lehet belőle venni, van itt az elején egy ilyen kis billenő kibekapcsoló, meg van egy digitális kijelzője, ezt majd miután beszereltem, akkor megnézzük. Elvileg a bejövő, kimenő feszültséget, teljesítményt, meg az akkunak a töltöttségét is tudja mutatni, és hát tulajdonképpen ennyi. Na és akkor itt van a két bekötő kábel, hát ez nem tudom, így ránézésre olyan 40 centi körülbelül,
combosnak combos, de eléggé rövid, azért ezt be fogja határolni, hogy hova fogjuk tudni elhelyezni a készüléket, és itt van a távirányító, amit mondtam, azért ez egy kicsit vicces, tehát nézd meg. Eleve ez a design, hát nem tudom, ilyen 90-es évek körülbelül, és akkor ráadásul van egy ilyen kis lehúzhatós ajtaja, és akkor olyan, hogy ráadásul még egy ilyen kis kihúzható antennája is van, hogy minek ezt, hát nem tudom, na. Szóval azért ez nem egy különösebben modern design, de lényegében mindegy is, az a lényeg, hogy működjön. Na és mielőtt beszerelem, néhány mondat arról, hogy egyáltalán mi a fene az a színuszos meg nem színuszos, és miért éri meg sokkal többet fizetni egy olyan inverterért, ami színuszos. Ugye a bejövő 12 voltos áram az egyenáram, tehát az egyszerűen egy irányba folyó elektromos áram. A kimenő 230 voltos áram, ez ugyanolyan, mint amilyen a háznak az elektromos hálózatában van, ez viszont váltakozó áram, és a színusz hullám az a váltakozás mienségében jelenik meg. Mi változik? Hát a polaritás változik, a pozitív és a negatív sága változik az áramnak, és ezek folyamatosan másodpercenként 50-szer, 50 Hz-es rezgésszámmal felcserélődnek. Viszont nem úgy cserélődik fel, hogy egyszer ilyen, egyszer olyan, és ez így odaugrik, hanem egyfajta ilyen hullám formában van egyfajta ilyen hullám alakú felfutása, aztán pedig lefutása. Ezt hívjuk színusz hullámnak, egy ilyen hullámszerűen váltakozik a polaritása a váltakozó áramnak. És a színusz hullámot színuszos inverterek azok elő tudják állítani ezt a fajta váltakozó áramot, ehhez azonban egy fejlettebb, bonyolultabb elektronikai felépítés szükséges, ezért drágábbak az ilyenek, mert egyszerűen ezeknek egy bonyolultabb a belső szerkezete. Az egyszerűbb inverterek viszont, amelyek jóval olcsóbbak, azok nem ilyen hullám formában váltakoztatják az áramot, hanem gyakorlatilag olyan, mintha egy ilyen átkapcsoló, kibekapcsoló gombbal váltakoztatnánk, hol ilyen, hol olyan, és így a kettő között így ugrál. Mi ezzel a probléma? Ahogy már mondtam, a házban lévő elektromos hálózatban lévő áram az ilyen színusz hullámos, és ennek megfelelően gyakorlatilag minden elektromos fogyasztó az ehhez van tervezve, ehhez van dizájnolva, ezzel működik jól. Vannak olyan fogyasztók, jellemzően az ellenállás alapú fogyasztók, ezek, amilyen például egy fűtőszál, például egy vízforraló kancsóban lévő fűtőszál, vagy egy fűtőszálas hősugárzónak a fűtőszála, vagy például a hagyományos elektromos izzóknak az izzószála, amelyek nem érzékenyek arra, hogy színuszos vagy nem színuszos az áramnak a formája, és ezeknek ezzel nincs problémája, azonban minden forgógép az már nem szeret nem színuszos árammal működni, míg a forgógépek, hát gyakorlatilag bármi, amiben villanymotor van, egy hajszárító, akár egy sima ventilátor is már ilyen, amit például a lakókocsiban azért nyáron előszeretettel szeretnénk használni. Ezek a forgógépek, a villanymotoros gépek egyszerűen nem szeretik a nem színuszos áramot, vagy egyszerűen rosszul működnek vele, hangosak, túl melegszenek, kisebb teljesítményűek, vagy előfordulhat az is, hogy egyenesen tönkre mennek tőle, és ezen kívül, amik még nagyon nem szeretik a nem színuszos áramot, azok az ilyen érzékenyebb elektronikai berendezések, mint például a laptopok, amiket szintén meglehetősen gyakran szeretnének, vagy sokan használnak a lakókocsiban, vagy lakóautóban. Ezeknek is kifejezetten rossz a nem színuszos áram. Szóval az a helyzet, hogy ugyan egy nem színuszos áramot előállító inverter sokkal olcsóbb, de nagyon korlátozott az, hogy mire lehet használni, és egyszerűen nagyon sok mindenre viszont nem lehet használni, vagy pedig ha használod is, megkockáztatod, hogy tönkreteszed vele azt az elektromos fogyasztót, amit használsz vele. Ezért amikor én eldöntöttem, hogy beszerzünk egy ilyen nagyobb teljesítményű invertert, akkor nekem teljesen evidens volt, hogy csak is tiszta színusz hullámú inverter jöhet szóba. Egyszerűen, hogyha már kiépítek egy ilyen rendszert, meg beruházok egy ilyen berendezésbe, akkor ne kelljen már azon gondolkodni, hogy a fogyasztóimnak a felét nem lehet vele használni, vagy kockáztatom, hogy tönkre mennek, hanem
legyen egy olyan berendezés, amiben bármit bedughatok, és minden működni fog vele biztonságosan. Na és hogy miért 2500 wattos? Hát ugye ez igazából a jelenlegi rendszerhez egy túl méretezett berendezés, ugyanis az az aksi, amit most beraktunk a lakókocsiba, ugye ez a 100 Ah lítium-foszfát aksi, az olyan 1250 wattóra körüli teljesítmény leadására képes. Ez azt jelenti, hogy körülbelül ilyen 1250 wattos maximális teljesítményű berendezések üzemeltethetők róla, az ennek pont a fele, de és ebből kifolyólag elég lehetett volna egy ilyen 1500 watt körüli teljesítményű inverter is. De az a helyzet, hogy úgy voltam vele, hogy ha már egyszer berakok egy ilyen nagy invertert, akkor legyen egy olyan, ami lehetővé teszi, hogy ha esetleg a jövőben úgy döntök, hogy beszerzünk még egy ilyen aksit, azt is ki tudja szolgálni. Ugye ez már két ilyen aksitnak a maximális teljesítményét is ki tudná használni, és akkor meg már 2500 watttal meg aztán már tényleg bármit lehet működtetni a lakókocsiból. Ugye ez az 1250 watt is nagyon sok mindenre elég már, amit az aksi tud. Egy ilyen kisebb hajszárító, kávéfőző, meg ilyen normális konyhai berendezések is működtethetők róla. A duplája az meg már tényleg szinte bármire elég lehet. ...2022-ben mutatták be a Jó Reménység Sziget című filmet, amelyet Ljasuk Dimitri rendező és főszereplő készített a magányról, kitartásról, a természetről, apa és fiú kapcsolatáról. A forgatás helyszíne a Tisza-tó egy kis félszigete volt, amit a rendező azóta közösségi helyként rábízotta az emberekre. Itt bárki kikapcsolódhat, és a fenntartás, építés-szépítés is az arra járók feladata. Jó látni, hogy létezhet ilyen hely. Na hát itt van bent a szekrénybe az elektromos rendszernek a központja, ugye ez a töltésvezérlő, itt van egy ilyen kis 300 wattos nem színuszos inverter, de ez igazából nem volt semmire jó, mert a 300 watt egyrészt nem elég, másrészt a nem színuszosság miatt ugye nem nagyon tudod mire használni. Ez itt a lakókocsinak a gyári tápegysége, ez egy trafós tápegység, és hát ez olyan nagy ez az inverter, hogy nem nagyon tudom máshova elhelyezni. Oda lerakom a polcnak az aljára. Igazából az inverternek a bemeneti kábeleit az közvetlenül az aksira érdemes kötni, hogy ugye onnan tudjon áramot venni. A töltésvezérlő az nem tudna neki annyi áramot adni. Viszont nem akarom berakni oda az ágy alá az aksihoz, hanem itt ez a vastag, ez a két vastag az aksi felől jövő kábel. Az a terv, hogy ezeket itt valahol egy helyen lecsupaszítom, és akkor ott belekötöm ezt a két vezetéket, és utána az aksinak a kábele meg még megy tovább a töltésvezérlőhöz, csak úgymond itt meg lesz csapolva. És ráadásul ugye azért kell ilyen buta megoldást alkalmazni, mert sajnos ezek viszonylag rövidek, ezek a
bekötő vezetékek, úgyhogy idáig körülbelül el fognak érni. Itt van, ide bele kötöttem a két vezetéket, becsatlakoztattam az akku a töltésvezérlőtől az akku felé menő vezetékbe. Közben a töltésvezérlő be van kapcsolva, és már a napelem irányából tölt is. Ott mutatja is, hogy az aksi is most 100%-os töltöttségen van. Bekapcsolható ezzel a bekapcsoló gombbal is, és akkor kell neki egy kis idő, hogy megtalálja magát, és akkor ott már látható is, hogy mutatja, hogy a kimenő 236 volt, a bejövő 14,2 az aksi felől, most éppen 0 watt a fogyasztás, ott van, hogy 50 Hz-es tiszta színuszos áramot ad. És a távirányítóval is lehet kibekapcsolni, olyankor azt a kapcsolót kikapcsolt állapotban kell tartani, és akkor a távirányítónak a gombját benyomva lehet bekapcsolni az invertert, megint összeszedni magát, és akkor ugyanezzel a gombbal lehet távolról kikapcsolni is. Teszt gyanánt így elsőre, mielőtt elindulunk a hosszú hétvégére, hogy minden rendben működik-e, beledugtam egy ilyen elosztót, az elosztóba pedig a ventilátort, meg a Vevoros 12 voltos hűtőládát. Egyébként az tud nem csak 12 voltról, hanem 230-ról is működni, ugye ahhoz van egy adaptere, most azzal van bedugva, és most kezdett el működni, itt mutatja is, hogy jelenleg 31 fok van még benne, most kapcsolt be a kompresszor, most maximális hűtési teljesítménnyel megy, meg a ventilátor is maxra be van kapcsolva, és akkor ekközben az inverterem pedig látszik, hogy 13,7 volt a kijövő feszültség, hiszen most terhelés alatt van, jelenleg 145 watt a fogyasztás, tehát a két fogyasztó együtt 145 wattot fogyaszt, de semmi probléma. Na és most itt a mikrofont mindjárt oda tartom, itt hátul a ventilátoroknak. Beindult a hűtőventilátor, és hátrafelé húzza ki a meleget az inverterből. Az összecsukható létre egy nagyon szuper találmány, ha még nem láttad volna, a linkje itt van a jobb felső sarokban, meg tudod nézni. Például baromira jól lehet használni, és azóta is használom a lakókocsi tetején lévő napelem megtisztításához. Most már mondjuk igazán kell vennem egy ilyen hosszú nyelű ablaktisztító, ablaklehúzót, mert ez, hogy ezzel a nedvesített zoknival csinálom, ez nem igazán ideális. Na mindegy. Sajnos poros a lakókocsi garázsának az alja, és ezért mindig ilyen poros lesz a napelem, és ezért mindig meg kell tisztítani. Na és végül a tapasztalatok, hát több mindent használtunk, hiszen végre, ugye, hogyha van egy ilyen aksid, meg van egy nagy teljesítményű invertered, akkor végre nem csak 12 voltos dolgokat használhatsz a lakókocsiba, lakóautóba, hanem gyakorlatilag bármit. Ez a Vevoros hűtőláda, ez folyamatosan üzemelt, ez 12 voltról meg 230-ról is tud működni. Most már így, hogy több utazáson túl vagyunk, elmondhatom, hogy nagyon jók a tapasztalataink vele. Egyszerűen olyan 35 fokba is egy 10 perc alatt simán le tudja hűteni magát 0 fokra, szóval azt el lehet mondani, hogy hát meglehetősen túl van méretezve a kompresszora, és valószínűleg a hőszigetelése is nagyon jó, mert ebben a 35 fokban is úgy tartja a 0 fokot, hogy egy ilyen 10 percenként egy fél percre elindul a kompresszor, és
közben egyébként megáll. Ebből kifolyólag az energiafogyasztása sem nagy, tehát olyankor, amikor maxon megy, akkor 120 wattot fogyaszt, de hát mondom, ez 10-15 percenként egy fél perc, miután lehűtötte magát, és már csak tartja a hőmérsékletet. És egyébként meg itt mutatom, itt van az ágy, és ettől 1-2 méterre itt az asztalon volt a hűtő, és éjszaka simán lehetett úgy aludni, tehát egyáltalán nem hangos a kompresszora, úgy lehetett aludni is mellette. Erről a hűtőről egyébként van külön videó, azt meg tudod nézni. És amúgy meg az volt, hogy ide egy ilyen 6-os elosztót beledugtam az inverterbe, és akkor innentől kezdve ebbe az elosztóba, ugyanúgy, mint otthon, be lehetett dugni a cuccokat. Ahogy már mutattam, ugye távirányítója van az inverternek, az is teljesen jól működik, tehát ki be lehet vele kapcsolni, és hát gyakorlatilag innentől kezdve ugye bármit használhatsz róla. Ahogy mutattam, például a hajszárítót használtuk, mert fürödtünk a Tiszatóba. Ez elvileg 1200 wattos, itt mutatta is közben, hogy 1150 valahány wattot fogyasztott. Ez is teljesen jól működik róla. Például, hogyha akarsz mondjuk egy spagetti szószt készíteni, akkor akár foghatod a botmixert, és azt is küldheted róla. Meg egyébként amúgy ezzel a fúró csavarozóval szoktam a lakókocsinak a lábait fölle tekerni, hogy stabilan álljon, amikor parkolunk vele. Na vigyázz! És hát ugye ennek az aksiját is kellhet tölteni. Igaz ugyan, hogy egy hetes utazást is ki szokott bírni, de hogyha esetleg másra is használod, vagy elfelejtetted otthon feltölteni, vagy mit tudom én, akkor nyugodtan ráküldheted az aksit, és már tölti is. 95 wattos fogyasztást mutat, hát ez egy fél óra alatt fel szokott töltődni. Ja, meg hát van egy ilyen ventilátorunk is, miután a hétvégén is ilyen 35-6 fokok voltak végig a Tiszatónál, ezt is használtuk, és ugye ez is forgógép, tehát villanymotor van benne, ezt egy sima, nem színuszos inverterrel nem igazán lehetne üzemeltetni, meg kockáztatnád, hogy esetleg elromlik, hát így meg életesen működik. Ugyan nem egy klíma, mert azért ahhoz ez az aksinak a kapacitása nem lenne elégséges, hogy egy mobil klímát üzemeltessünk hosszú távon, mert az ugye folyamatosan állandóan fogyaszt ilyen 1000 watt körüli nagyságrendet, az nagyon hamar 1-2 órán belül leszívná teljesen az aksit, tehát ahhoz azért már jó pár aksi kell, de azért egy ventilátor is nagyon sokat segít, amikor 35 fok van. Teljesen jól működött végig, teljesen alkalmas arra, hogy az ilyen normális teljesítményű háztartási készülékeket üzemeltessed róla. Igazság szerint akkor, amikor azért több minden ment róla, akkor olyankor beindult a hűtőventilátora, de nem olyan vészesen hangos, amellett azért már nem szeretnék aludni, de valójában éjszaka csak a hűtő ment róla, és annak meg nem volt olyan nagy az áramfelvétel, ahogy mondtam, ilyen 10-15 percenként egy fél percre beindul a kompresszora, ahhoz egyszerűen nem kellett, hogy elinduljon az inverternek a hűtése, tehát nem volt zavaró éjszaka egyáltalán. Teljesen jól tette a dolgát. Nekem azt tetszik, hogy itt a kijelzőn folyamatosan nyomon lehet követni az aksinak is a feszültségét, abból ugye láthatod, hogy nagyjából mekkora a töltöttségi szintje. Látszik a kijövő feszültség is, az nagyon stabil, ilyen 238 volt körül van mindig. Itt látod a pillanatnyi fogyasztást is.
A távirányító azért lehet hasznos, mert kintről bekapcsolhatod, hogy a rákötött dolgokat elindítsad, de leginkább olyan esetben hasznos, hogyha nem ilyen hozzáférhető helyen van elhelyezve, hanem mondjuk behelyeztem volna az ágy alá az aksi mellé, és akkor olyankor ugye a kibekapcsolását nem lehetne megoldani, csak úgy, hogyha mindent fölnyitsz meg bemész, és a távirányítóval így viszont működtethető, akkor is, hogyha nem könnyen hozzáférhető helyen van, és ez azért fontos, mert egyébként azért ezeknek van egy nyugalmi fogyasztása is, tehát ha nincs semmi rákötve, akkor is magának az inverternek van egy áramfelvétele, ennek a nagy 2500 wattosnak már olyan 1 amper körül van óránként, ami azért nem mindegy, tehát azért az 24 óra alatt már 24 amper, hogyha olyankor is bekapcsolva tartod, amikor nincs rá szükség, vagy nem akarod használni, akkor feleslegesen fogyasztja az áramot, tehát hogyha nem használod, akkor érdemes lekapcsolni. Na de a lényeg, hogy teljesen meg el vagyok vele elégedve, semmilyen problémánk nem volt vele, ja, meg egyébként az USB-ről akár közvetlenül telefont is lehet tölteni, nem kell hozzá töltőfej, hanem egyből ide azt is beledughatod, szerintem ez is egy fontos extra. Szerintem árba sem rossz ahhoz képest, hogy mekkora teljesítményű, meg hogy teljesen színuszos, úgyhogy én tudom ajánlani. A linkjét szokás szerint beteszem a leírásba, ott kedvezménykupon is lesz. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra, hogyha igen, szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!